Az a baj, hogy titkon rúgtam, de remélem azok az emberek nem látják majd ezt a filmecskét, akik megbüntethetnének ezért, mert minden egyes szerződés első pontja most már az, hogy focizni, tehát semmilyen labdajátékot, a síelést is előre be kell jelenteni, mert hogy valószínűleg túl sok pénz van már bennem, hogy ha én lesérülök, vagy nem tudok dolgozni, akkor az sokba kerül másoknak most már. Tegnap előtt. És jó érzés labdába rúgni gyakran? A legjobb Milyen érzés. gyakran focizol? Egy csütörtök színész válogatott 8 órától fél 10-ig, kicsit perversen korán kell kelni, és ha le tudok menni, ott már sajnos régen voltam, ahol laktam Hidegkúton, egy suliba egy csapattal összejártunk. Még az vasárnap délelőtt volt, ott egy kicsit rosszalló pillantások közepette kellett elindulnom. A család annyira nem örült, hogy vasárnap lelépek. Jó, hát én nagyon régen hallom, hogy benne van a Rudi is, Rudi Peti, hát ő, tehát hozzá képest én semmi. Én soha életemben nem büszkén mondom, szégyenkezve sem, mert én más alkat vagyok, tehát én nem vagyok én Churchillhez közelebb állok, a No Sporttal. Ez nekem valahogy kimaradt az életemből. De nagyon büszke vagyok rájuk, és örömmel hallom, de sportbaleset, mint olyan engem nem fenyeget. Hát már nagyon régen. Műtötték mind a két térdemet, és hát porccal is, meg szalaggal is, keresztszalaggal, úgyhogy tulajdonképpen le vagyok tiltva róla. De életben nem is igaz, mert hát a kisfiammal azért még rúgdosok a kertbe, de tehát úgy, hogy konkrétan játszok reggel, vagy egy meccsen. Hát nem tudom, valószínűleg amikor a fiaimmal fociztam a kertben, én kézilabdáztam alapvetően, igen. De hát a kisebbi fiam focizik, úgyhogy rendszeresen járok foci meccsre, meg elnöke vagyok egy foci szakosztálynak, úgyhogy benne vagyok a fociban rendesen. Én inkább pattogtatom a labdát egyébként, ugye én kosárlabdáztam, de mondjuk baráti társasággal össze-össze szoktunk járni, vagy a gyerekeimmel szoktam néha focizni, viszont ez úgy nagyjából tavaly valamikor őszre tehető. Egészen friss az élmény, mert én ma reggel megadatik hetente egyszer még ez a lehetőség egész szűk körben. Hát szerintem 3 napja a gyerekekkel. A kisfiammal fociztam, szerintem egy pár hónapja. A Csoda csapat. Március 28-ától a mozikban. Forgalmazza az MTV-a.